Kassa Zsoltnak és Andriának gratulálunk házasságkötésük alkalmából. Hosszú boldog házas életet és jó egészséget kívánunk. A hit, remény, szeretet legyen mindig veletek! Senki más nem várja. Egyik van szép a nyár, gondolatom csapot jár. Hát aki nem szeret, de a szerelmet elvárja. Semmit sem érdemel, az nem érdekel már. Ajjaj, tegete oda, elérted a páromat. Kedves szülők, eljött hát az óra, hogy a lányotok elébetek álljon búcsúszóra. A boldogságtól ragyog a két szeme, az ajka meg pedig remeg, ezért most én leszek neki szószólója, kedves szülőktől búcsúztatója. Kedves jó szüleim, köszönöm a nagyon sok jóságtokat s fáradtságtokat. Ti tanítottatok meg járni és beszélni, másokat szeretni, másokat becsülni. Ti tudtatok velem együtt örülni, kacagni, ha könnyes volt a szemem, azt ott letörölni. Tudom, hogy nagyon sokat szenvedtetek értem, hogy sokkal szebb és boldogabb legyen az én életem. Nem tudom ezt a sok jót, hogy köszönjem meg nektek, soha-soha nem feledlek benneteket. De most mégis arra kérlek, ezután is örüljetek velem, ha bánat dúlja a lelkem, ha könnyes a két szemem, akkor is vigasztaljatok meg, és töröljétek le könnyeim. Áldja meg az Isten, kedves testvérem, oly bőven, miként harmas szárd le a földre. Szeretett leánytársaim, ki körülöttem álltok, íme szép koszorútokból én most kiválok. Adjon az Isten nektek is oly szívet, hogy megértsen minden hűszerelmeket. Kedves nagyszülők, s kik jelen vagytok, rokonim, barátim, nektek is megköszönöm hozzám való jóságtokat, és fizesse meg az Isten értem való jóságtokat. Viva!
Hát egy nagy tapsot kérek ennek! Rövid nevelés volt! Kedves vendégeimnek egy pár szóval elmondanám az út irány. Gyalogosan megyünk most a templomi esküvőre. A templomi esküvő után fényképezkedés lesz a templomkertben, és utána jövünk ide vissza a terembe, folytassuk a táncot meg a mulatságot egészen reggelig. A vacsora meg 7:30-kor fog kezdődni. Itt a kijáratnál lehet majd elvinni, lesz kalács, bor, útravalónak, valahogy majd csak kibírjuk. Húzd rá! Nem tudok így élni, eljöttem hát a szívem.